Sziasztok, én Szkola vagyok, és velem van Volpin. Sziasztok! És ma folytatni fogjuk a farmot. Igen, az első videó még feltöltésben van, mert kedves gépet nem nagyon akarja tölteni. Ja, és már megint elfelejtettem átváltani. Szokás szíven. Igen. Elkezdtek nőni a növények. És lettek árusok. Ja, megcsináltam. Igen, hát pár árus van, és nagyon laggolok. Mert persze, ugye mindig minden részben jön több árus, de majd úgy, ami a szabályzathoz kell. Jelenleg most 4 árus van a faluban. Igen, és töltődik a videó, meg veszem a videót, és akkor laggol a játék. Na. Igen, szóval van nekünk kutyárusunk, ezek még nem szelidítettek. Tehénárusunk. Ugye ezt elfelejtettem falusit berakni. Hát, hogyha van kutya, akkor azért mellé rakja egy ládát is, de csontok vannak. Jó. És van... két pici malac. Kicsit bebagolt egymásnak. Mi van malacárusunk és lóvárusunk. Van ugye Spotty, Furious és Dark, és mi Darkot fogjuk megvenni. És hazaszaladok gyorsan a pénzért, mert attól nem. Közben megnézem, hogy a falusiaktól mit látok szedni. Nem látom szépen. Ott egy dolog. De laggolok. Aztán. Nekem ez a szépen jó van. Köszönöm szépen, falusi, kiszedte nekem. Aha, lehet gyerekek, ez kicsit rövid videó lesz, nagyon laggol. Sims. Izé. Igen, meg majd lesz tényleges is videó, azért jár Simpson a feje. Igen, már most halljátok. Elkezdtünk Sims 4-ezni, és megcsináltam engem, Warping. Már így is fáradt vagyok, halljátok. Elmondjam miért. Közben várjatok, egy kis csalás. Ugye ez mondjuk nem számít bele, mert elfelejtettem csontot kivenni. Everybody Dance now. Bam, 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 bam. Mi van? Én megölt engem, szóval egyszerre haltunk meg. Azta. Na. Úgy, Gémo 0. Na, azért az most már nem laggol annyira. Bemegyünk, kihozom a pénzt, és veszünk állatokat. Ja, és a lovak sincsenek még betörve, szóval... Bekéne. Úgy raktam le mondjuk a farkasokat és a lovakat, nincsenek betörve. Még megszelidít. Úgy, mi megvesztük Darkot, és a lovak egy aranyba kerül. Ha? Nem. Hát tényleg ez mondjuk ez egy hentes. Olyan képét is fogunk csinálni, hogy miket más pályán. És értesítjük a másikat, hogy Oké, nem,
2 fizettünk ki, ez nem olyan rossz. 2 lovat is vihetünk egyszerre, hallod. Akkor vigyük a Darkot, meg a melyiket? Hát a fehéret. Fehér nincs. Csak barna alapon fehér foltos, vagy világos barna hókával. Világos volna hókával, fekete sörréggel. Gondolom én. Hát ilyen feketés barna. Hát, kikötöttük. Jaj. Shift. Mondom, shift. Akkor először hazavisszük a Furious, Kit? a lovat. Ki jön? Melyik lovat? A világosban. És annak mi a neve? Furious. Tudom. Inkább lett volna a Spirit. Hát, ennyi. Gyerekek, egy kis vágás nagyon laggol, szóval vágunk egy picit. Visszatértünk, és nagy nehezen sikerült visszatuszkolnom a lovakat, igen, kreatívban úgy nem laggol a játék. És igen, és nagy nehezen bebírtam tuszkolni oda a lovakat. Elindítom a felvételt, és bármi, nagyon laggol. A gyerekek, amint beviszem, akkor nem tudom, de nagyon laggol. Szóval itt vannak a... Köszönjük a meg. Azért még nem, hazaviszek egy kutyát. Na, szóval itt van, a kutyák pedig vasba kerülnek. Hát, mondjuk ez egy hentes, igen. Na, szóval. Hopp. Öj. Melyik farkas? Hát igazán mindegyik úgy néz ki, szóval mondjuk. Te. Jaj, mindjárt kell törni a kis farkasról. Kis farkaskát. Igen, csak. Farkast nem betörni kell, hanem megszelídíteni. Akkor megszelidítek. Úgy. Kész a kutyus. Gyerekek. Már rég készen van. Gyerekek, ez nagyon laga. Kiszakadtak a farkasok. Szóval, gyerekek, ennyi lett volna a videó. Kicsi manőveres Baki. Szóval, sziasztok! Sziasztok!